Sziasztok, én Szilárd vagyok, és itt van velem Barbie. Sziasztok! És nem tudom, mi a neve. Mi a neve? Hogy bemutat. Mindegy. És itt van Juli. Akkor Juli, az a neve. A videós neve Melanie. Rendben, iratkozzatok fel. Őrája is, és nekem is most a új nevem Levithe Legendary, mert hát meg kellett változtatni. Nem Levithe Legendary? Nem. Te az a dö. Nem érdem. De okos vagyok. Úgy. Nem ki, de okos vagyok. Nagyon okos vagy, meg is költed dicsérni. Írjatok. Tapsoljatok! Fölírom. Tapsoljatok. Nagyon jó. Tapsolj! Bagi, mondom a tapsolj! Tapsoljatok előttem. Én is megtapsolom magam. Jó van. Aha! Tudom, mert én egy zseni vagyok. Nektek már vége van a sulinak? Nem. Nekünk még van pár nap. Két hét. Nekem már csak egy hét. Az anyád hozta meg. Ez csaló. Ha. Ezért nem fogok vele Skype-olni. Nagyon örülök neki. Kap be! Az anyád. Amúgy én Skype-basztionozok, ők még pletykálnak, mint két kis csaj. Mert talán lányok vagyunk? Igen. Örülök, hogy rágyüttél. Tapsot kérek neki. Majd anyát fog neked tapsolni. Oké. Kinezzák most a csobit. Tessék, van szerverje valakinek itt? Senkinek nagyon rossz. Barbinak van, azt hiszem. Jeszed van, szerinted? Jeszed. Saját szerver vagy? Milyen szerver? Van, megvette ajánl. Nem, megvettek karácsonyra neki. Kinézze a violátát. Én nem. Én nem. Fúj. Te vagy a... Azt hiszem, de miatt van. De tudom. Nézed akkor még itt. Nem, hanem én talán a Disney Channel. Lebuktál. Én a Disney Channel-t nézem. Ja. Nem, már lebuktál, hogy nézed a violettát is. Nagyon kedves vagy, de nem nézem. Köszönöm szépen, én vagyok meg legkedvesebb. Te vagy fos ember. Legyen erre a másik témakörnek a buziknak. Amúgy megmondod, mi az IP-je a szerverednek, Barbie? Most nem, meg. Mert Csalódtam. karácsonyra nem kapott semmit. Már karácsonyra elvitte a törpe ajándékát. Kapd be. Nem neked mondom. Elét írtottam, elét. A törpe Ez a zenét. Ja, Mindig csak egy zenét. elfelezték a világomat. Hű, de kedvesek voltak. Kidobott a szerver. Kedvesebb vagyok, bazd meg. Úgy milyen kedves emberek, Legkedvesebb emberek. úgy milyen kedves emberek. Írjatok róla kommentet, biztos nagyon vicces lesz. Tudod mit? Megkaphatod a fasz. Ne is tudjátok meg, mit írok nekik. Kiknek? Nem azt írod. De mit írnak? Nekem. Azt írják, hogy jó csaj. Esetleg. Írd vissza neki, esetleg te a WC-be vagy. Ja, nagyon kedveset írtok neki. Én vagyok a gonosz. Megeszek mindent. Ha éhes vagyok, még a széket is megeszem. Akkor jó étvágyat. Köszönöm, nagyon finom. Egyet. Én beeszem amúgy a kezemet. És a faszod? Ja, neked nincs, mert te Neked nincs faszom. Tudom.
Neked valagad van. Nagy a valagad, Bözsike. Nagy a valagad, Bözsike. Nem áll. Írtam nekem, hogy Józsai anya, az most bejel. Ki? Buzi. Tudom. Ki buzi? Ki mit írt? Ki írt mit? Az, hogy a Barbinak írták, hogy jó csaj van, és én mondom, hogy írd neki vissza, hogy te buzi. Beírtam neki esetleg. A WC-be vagy. Úgy milyen jó tanácsokat tudok én adni. Te mióta ülsz a WC-be és úgy telefonozol? Barbie? Én nem a WC-be ülök, én most az ágyon. Folyjuk. Umbu. Leköpjük. Naha. Nem, köpek. Te buzerán. Que megy español. Español uno. Español uno. No, Español uno. Nagyon szám. no, beszélj. Én nekem nincs jó. És kezdek megint tanulni. Én még kezdek. 131 személy. 131 Nem ezen egy másikon, amin írtam. Várjatok 2 Milyen pillanatot. jó. Lenémítom magam. Miért? Az mindjárt jövök. De miért? Hogy odaülhetek a géphez. De miért? Akkor ennek a videónak vége. Sziasztok!